A metódhorgászat népszerűségéből adódóan ezzel a technikával versenyeznek a legtöbben. Mind magyar bajnokságokon, mind pedig az amatőr versenyeken az ilyen derbiknek a létszáma a legnagyobb, sőt, metódszakákban immár női és korosztályos országos bajnokságot is rendeznek. Éppen ezért fektetünk nagy hangsúlyt arra, hogy olyan felszereléseket vegyünk fel a kínálatunkba, amelyek az ő igényeiknek is megfelelnek. Ugye az előző részekben bemutattam a By the MacIver Gold Method Feeder botcsaládot, amelyek elsősorban a finomszerelékes és versenyszerű horgászok számára nyújtanak jó alternatívát. Annak ellenére persze, hogy általános horgászatok közben is kiválóan megállják a helyüket, mint azt a gyermei nagy amurok és pontyok be is mutatták. Azonban ezek a versenycuccok attól jók, hogy specifikusak. Mindegyik botnak megvan a maga távolsága, maga technikája, maga kosármérete. Éppen ezért ebben a részben most olyan eszközök lesznek bemutatva, amelyek az előzőekben ellentétben nem feltétlenül a finom szerelékes horgászoknak készültek, de mindenképpen a versenyszerű pecásoknak lehetnek hasznukra, ugyanis most inkább a távolabbi halakat célozzuk meg. Fontos kihangsúlyozni azt, hogy azok az eszközök, amelyek megszületése, vagy legalábbis megszületésének az ötlete az versenykörülmények közt történik, az nem csak kifejezetten versenyzőknek való. Egész egyszerűen az az oka, hogy a termékfejlesztési versenyeken, illetve versenyekre történő felkészülések során gyorsabban halad, mert ott nem engedheti meg magának azt a horgász, hogy megrántja a vállát, hazamegy, hogy majd holnap jobb lesz. Ott, abban a szituációban kell megoldani mindent, méghozzá záros határidőn belül. Nincs lehetőség másra, mint folyamatosan gondolkodni, és olyan ötletekkel, illetve olyan problémamegoldó készséggel rendelkezni, amelyek csak az igazán jó versenyzők rendelkeznek, akik menet közben olyan újdonságokat is kitalálnak, mint ami népi tülök, ez a horgászbot. Ennek a horgászbotnak az ötlete csapattársam fejéből, Csővári Tibi fejéből pattant ki, aki nem véletlenül horgászik egyébként most itt mellettem, ugyanis ezen a vizen, ami egészen pontosan Tiszakéskei Holták 3-as szakasza, volt megrendezve múlt héten a Masters korosztályos metódországos bajnokság, ahol Tibi kis hiány magyar bajnok lett, de most be kell térni az ezüsttel, ami így is szépen csillog. Úgyhogy megszokhattátok azt, hogy ezekben a metódsulikban én szoktam úgymond oktatni, de most itt van velem egy sokkal nagyobb tanár is, aki elmondja azt, hogy hogyan horgázta meg úgy ezt a vizet, hogy kis híján megnyerte a magyar bajnokságot. Tibi, először is engedd meg, hogy gratuláljak ehhez a szép eredményhez. Köszönöm, uram. Komoly munka volt. És kérlek, meséld el azt, hogy hogyan zajlott a versenyhét, és mik voltak a legfontosabb tapasztalatok. Hát erre a versenyre úgy készültünk, hogy már voltunk kint többször itt versenyeken, ilyen helyi házi versenyeken, ahol igazából nem azért jöttem ki, hogy valamit nyerjek, hanem azért, hogy próbálgassuk azt versenykörülmények között, hogy mi az, ami működhet a versenyen. Ebben benne volt pontos Isa Józsi, többen, akik itt horgáztunk, és arra megállapításra jöttünk, hogy nagyon jó ez a rövid peca apró halakra, de nem lehet vele dobogóra állni. Tehát itt meg kell horgászni a nagy távolságokat, messzire kell dobálni, aránylag pontosan, azt mondom, és ki kell zárni az apró halat valamennyire. Nagyon nehéz volt ezt megoldani, mert az apró hal nagyon aktívan, ha nem volt a közelebb pont, rögtön ráugrott a szerelésre. Sok mindent kipróbáltunk, kicsikét a vajsabb, kicsit a csípős íz ebben nekünk segített. Edzésnapokon nagyon sokat horgáztunk a akadó előtt, meg mögötte is. Az volt a baj, az akadó előtt nagyon sok apró ponty volt, tehát ez, amit te is láttál, itt ez a 60-80 dekás ponty. Akadó mögött viszont már voltak jobb pontyok, 1,5-2 kilósak, és néha beakadt a zsákos ponty is ebben. Tehát, ha jól értelmezem, akkor tulajdonképpen a felkészülés arra ment rá, hogy a benti horgászatot tökéletesre csiszoljátok. Teljes, hát nem, egy fél napot rászántam rövid pecára, és ott mértük, hogy mennyi jön ki, de
tehát súlyban nem lehetett fogni. Tehát ha nagyon jó óra volt, akkor megjött az a 20 darab egy óra alatt. Az ugye az maximum 7-8 kg, de ha jobb havat fogtál akkor. Igen, meg hát gondolom itt azért az egyértelmű cél az volt, hogy az első háromba végezzél, mert ugye ebben a szakákban még nincsen világbajnokság, tehát ez nem kvalifikációs verseny, ez csak egy magyar bajnokság. Így van. Tehát itt az első hármat jegyzik. Igen, így, ahogy mondod, pontosan így van. Az az igazság, hogy a Erdély Attila meg tud csinálni rövidpeszát. Tehát ő megfogta egy óra alatt 40-et, mi felit fogtuk meg. De ő Erdély Attila, tehát nem tudunk mit csinálni. Kézben van. Így van. Mi a nagy távolságú beszerrel foglalkoztunk. Megmondom őszintén, nagyon nehéz volt a szél miatt ez. Ugyanis vagy szembe fújt a szél, vagy oldalról. Ha szembe fújt, akkor a távolságot csökkentette, ha oldalról, akkor meg nagyon nyomta a kosart valamelyik irányba. Igen, és azt látom itt a vízemmel horgászunk egy órája, hogy azért oké, hogy itt nagy távolságot kell dobni, de hogy elnéztem, itt nem is ez feltétlenül nagy kihívás, hanem ezt pontosan megcsinálni, mert ott azért kicsit téved az ember, akkor szerelhet. Igen, volt olyan, amikor ugye általában kiszámoltuk a bedobást után, hogy mikor tudjuk befejezni, hány méter, annyival túlhúztunk. És volt, amikor állt a szél, akkor bedobtam a nádcsomó mögé, ugye, mert elfelejtettem, hogy állt a szél, és nádcsomó mögé. Tehát voltak ilyen hibák, amit ott kell kiküszöbölni. A szélben még az is rossz volt, hogy itt valami miatt, hogy a másik oldalra átnézve dombok vannak, meg fák, és nagyon magasra feldobta, akkor elvitt a kosart. Ha bizonyos szög alatt maradt ez a dobás, akkor nálnak szépen lehetett dobni egyenesen. Akkor azért dobsz ilyen laposan mostanában. mostanában. Igen. Tehát kénytelen voltam itt erre rájönni, mert... Látom a változást az elmúlt évekhez képest. Tibi, milyen felszereléseket használtál? Mert ugye ezt azért nem gyerekjáték megforgászni, de ugye kiraktad most összes botot, amit használtál, nézzük át, hogy melyik távon melyik volt az, amelyik jól működött. Nagyon vártuk ezeket az új botokat, ugyanis pontosan tudtuk, hogy a tiszakécskei versenyeket kellene használnunk, és szerencsére meg is jött az új bot úgy, hogy pénteken jött meg, és én már hétfőn ebben horgáztam. Ez ugye a Kaiwa 395 Igen, Racer. a Racer és a Goldokat is próbálgattuk. Mind a kettő megfelelt a horgászatra teljes mértékben. Ez a 390-es hozból használtuk inkább, a rövid percára pedig a 330-asokat, 360-asokat használtuk. A Goldból. Igen, a Goldból. De ugye ezt nyilván edzéseken azért úgy félretettétek már ezt a rövid Igen, percát. edzésen már csak minden napon kiraktam versenynapon, hogyha nagyon nagy baj van, hozzá tudjak nyúlni. És mi volt a különbség, ugye, mert ugye a Gold metódból is van 390-es, és ugye a Racer az 395-ös. Viszont van egy nagy különbség a kettő közt. Igen, ez a dobósúly főleg. Mind a kettő egy rugalmas botcsaládhoz tartozik, de a dobósúly nem ugyanaz. Tehát azt vettük észre, hogy a Gold 390-es az durván 60-65 g még nagyon jól működik, viszont a Racer pedig ez fölött fog jól működni. Tehát ott a 60-as az belépő, és akkor 80-100 g-mal lehet dobni simán. Ugye hát nem titkos, hogy ez volt a célunk ezzel a Racerrel, hogy valami legyen a 390-es Gold után, amivel nagy távolság, nagy súlyt tudunk dobni. És ugye azt se titkoltuk, hogy ez tulajdonképpen a Kaiwa 395-ös Longcastnak a blankjára épült ez a bot. Olyan módosítások, amit pont te javasoltál, hogy versenyhorgászatra is alkalmas legyen. Igen, a versenyzőknek egy megszokott dolog, hogy nem nagyon szeretik a nagy gyűrűket, inkább a sok apró, ami jobban kiosztja a bottestre a terhelést. Ez miatt szebb az íve, jobban lehet vele dobni, nem csapkodja, ugye nincs kilengés a zsinórnak a nagy távolságú gyűrűk mögött, és a másikon nagyon szépen lehet pontosan dobni a sok apró gyűrű miatt. Amire itt azért volt igény itt is. Nagyon. Hát átnézve a másik oldalra, látod a kis öblöket, amit... Mi itt a távolság egyébként? Itt 105 métert horgász, vagy 105 méterre van nád, igen, de sokszor mögé mentünk, tehát bementünk az öblökbe 110-115 méterre. Vannak olyan részek, ahol viszont 120 fölött horgáztunk. Az azért már komoly egy 390-es bottal. Viszont ki van rakva a 395-ös Longcast, és ugye mellett a Racer. Nézzük már át, hogy miben különbözik a két bot, mik a differenciák. Szóval itt van a Kaiwa 395-ös Longcast, itt pedig a Bidome Kaiwa 395 LC Racer, ez a Limited Edition. Mutasd meg kérlek, hogy min változtattál te, mint botépítőmester, hogy legyen ez optimálisabb a versenyhorgászoknak? Tehát a nyíltag az maradt szinte ugyanaz, annyi különbsége a nyíltagon, az első gyűrű már kisebbre került, tehát ez 30-as gyűrű, ezen a régén pedig 40-es gyűrűnk vannak. A gyűrűkiosztás teljesen más, ha ránéztek a botra, kevés gyűrű van kiosztva, a spízgyűrű is nagyon kevés van, ez a távdobásra lett építve. Az Racer, az pedig arra lett, hogy pontosabban tudjunk dobni és jobban. Ezért majdnem dupla annyi gyűrű került a botra rá. Igen, egyébként látni is, hogy tulajdonképpen itt a nyíl és az orsó tartói
túl sok különbség nincsen, tulajdonképpen semmi, ugyanaz. Így és van. innentől kezdődik a gyűrűzéstől. Igen, ez a kisebb gyűrű, és onnantól kezdve Uh-huh. lépcsőzetesen megy lefelé a gyűrű kiosztás. A spitz lett még átalakítva, ugyanis, mint én a master kategória, én már nem vagyok a jólátó, és én nagyon szeretem az élés színeket, és ez miatt próbáltunk egy kicsit a spitznek a színezetén javítani, hogy jobban lássam a rosszabb látók is. Ez sikerült egyébként, tehát valóban elég különleges lett a bot, ilyen festést még nem láttam féderbotokon, de hát most ha neked így tetszik, akkor Mindig legyen megcsodáljuk így. versenyeken, mert ilyen egyedileg is gyártok hédereket, spicceket, és mindig megcsodáljuk, hogy milyen érdekes dolgokat találok ki, de működik. És akkor te úgy gondolod, hogy azért, mert hogy tulajdonképpen akkor a különbségek az, hogy több rajta a gyűrű, és a spitz is más, és a gyűrű kisebbek, emiatt lehet vele pontosabban dobni. Tehát a két talpas gyűrű, ha több van egy boton, akkor a bottestet merevebbé teszi. Tehát egy picikét, mivel itt föl van emelve a gyűrűmenny is, gerincesebb a bot. Ez miatt pontosabban lehet, a rugalmassága megmarad a botnak a fárasztásnál, de viszont dobásnál sokkal pontosabban lehet ez miatt dobni vele. Tehát feszesebb a Igen, feszesebb a blankja egy picit. Jó, milyen kosárméretet javasolsz ez? Melyik az, amelyik jól működött? Tehát a részerre azt vettük észre, hogy lehet dobni 45 g-os kosárra is szépen, de szélcsendbe. Viszont, hogyha már megjött a szél, akkor 60 vagy 80, esetleg a 90-100 g. Tehát ott már talpaltuk a kosarakat, de valószínűleg az új kosarunknál ez meg lesz oldva, lesz ilyen méretű. Ott nem lesz szükség talpalásra. Nézzük meg a következőben azt, hogy milyenek ezek az új kosarak. Eredetileg 45 g-os kosárra, XL-es kosárral dobálok oda át, és most feltámadt a szél, úgyhogy rátettem plusz 5 g-ot, megpatkoltam tulajdonképpen egy felnisúlyjal. Kicsit bentebb dobtam, és egyből ott volt a hal. És itt térnék ki arra, amiről előbb már Tibivel beszéltünk, hogy egy olyan új kosárcsaládot is forgalomba hozunk, amely kifejezetten alkalmas egyrészt a versenyhorgászoknak, hiszen a legtöbben azt a formát használják, ami erre mi készítettük ezt a kosarat, és ráadásul olyan méret sorban, ami a lehető legtöbb szituációra alkalmas. Tibi azt mondta, hogy ez az átlag méret, a versenyesebből állt a fogás nagy része, és azért ez, mert ugye innen lehet halat elvinni erről a vízterületről, és általában ugye a méretes halak azok oda lesznek, elég gyorsan, amit beletelepítenek. Tehát van benne ez a méret, és van benne az 5 kilónál nagyobb, amely már védettnek számít, és azt nem lehet elvinni. Úgyhogy a versenyen ez a kettő adta úgymond a zsákmán nagy részét. Az elmondásos szerint ebből a 2-3-4 kilósból viszonylag kevés volt a szákokba, mert hát azok már a tepsibe süldögéltek ezen a hétvégén. A Metodcsuli sorozat epizódjaiban már többször említést tettem arra, hogy a metodkosár ennél a fajta horgászatnál nem csak az etetőanyag behordását szolgálja, és nem csak azért kell megválasztani a megfelelő méretűt, hogy megfelelő mennyiségű kaja jusson be, nyilván az is fontos, de nem csak azért, hanem azért is, hogy megfelelő stabilitást nyújtson magának ugye a végszereléknek, és a spiccünkkel ne húzzuk azt el. Ezért kell nagyon széles méretválasztékban válogatnunk kosarak között, és nyilván ezért kell befogadó képesség terén is bizonyos változtatásokat eszközölni, hogyha több kaja kell, vagy ha kevesebb. Nem titok, hogy versenyszerű horgászathoz a legtöbben az itt látható Preston kosarat használják. Ez nagyon jól dobható forma, jól érkeztethető a vízre, és műanyag töltőszer száma segítségével nagyon jó, tömör, úgymond töltetet lehet készíteni bele. Egyetlen hátránya ugye, hogy nincs neki vezetőszára, ezt én úgy applikáltam ide bele ezt a műanyag gubancgátló csövet, annak érdekében, hogy szebben repüljön. Valamint hát az is probléma, hogy nem mindig elérhető. Úgyhogy ennek kiküszöbölésére bővül a kínálatunk egy új metodkosárra, amely New Method Generation névre hallgat.
Ugye ez annyiban más az előbb bemutatott kosártól, mert hát formailag azért nagyjából megegyezik azzal, hogy ez már vezetőszárral van ellátva, és ez a vezetőszár ki is vehető, hogyha esetleg nincs rá igény, vagy nem nagy távolságú a horgászat. Ez a kosár, ugye ez egy jól ismert forma, nagyon jól dobható, nagyon stabil, nagyon jól stabilizálható a fenéken, és nagyon jól lehet tölteni a már ismert töltőszerszámokkal, tehát jó hozzá a Preston kosarakhoz alkalmas töltő, jó hozzá akár a Kralusszónak, ez az nagyon innovatív töltője, vagy jó hozzá ez a szilikonból készült töltőszerszám is, ha olyannal szeretne valaki dolgozni. Ezek a kosarak L-es és XL-es méretben kerülnek forgalomba, és úgy néz ki a méretsor, hogy a large, tehát az L-es méretből, ami egyébként itt a kisebb, lesz 30, 45, 60, 80 és az extra különlegesség a 100 g-os változat. Ezek azért készültek így, tehát főleg a 100 g-os, mert többször előfordult az, hogy a 80 g-os kis pici kosár már kevésnek bizonyult, nem feltétlenül a dobástáv eléréséhez, hanem a stabilizáláshoz, és ahhoz, hogy az adott bottal elérjük azt a dobástávot, mert ugye nagy távolságban már kifejezetten erős botokat használunk, és ott már kell jelentős tömeg ahhoz, hogy szépen repüljön be messzire a végszerelék. Tibi is elmondta, hogy nem véletlenül kerültek fel a megpatkolt nagyméretű kosarak, mert azzal még szélben is jól lehetett meghorgászni azt a távot. Extra large változatban, tehát XL-es változatban 45, 60 és 80 g-os modell is lesz. Ugye 80 g-os nem megszokott változat, ez is azt a célt szolgálja, hogy ha több kaját kell bejuttatni, akkor is be tudjuk oda nagyon messzire dobni a nagy tömegű kosarat. Úgyhogy hamarosan ez is elérhető lesz, és innentől kezdve remélhetőleg nem lesz olyan méret, vagy olyan tömegű kosár, amire szükség lehet, de nincs, mert azért ez a széles méretválaszték szerintem minden szituációra megoldást fog nyújtani. Le is vettem a 45 g-os kosarat, mert egyre erősebben fúj a szél, és felraktam most már a New Generationből a 60 g-osat. Ezzel azért simábban be tudtam oda dobni, oda a nátcsomó tövébe, egyből is húzta egy jó ponty. Sajnos ez a szél, ez nem erős egyébként, marha meleg van, tehát kánikula van. Nem erős a szél, de pont elég annyira, hogy egyrészt nehéz a dobás, mert nagy hasa lesz a zsinórnak, és ez nem csak azért fontos, mert pontatlanabb lesz a dobás, hanem azért, mert távolságban nem egyezik azzal, amit mi kimértünk. Ugyanis hiába akad ki a klipsz ugyanazon a távon, most is, mint ahova kimértük nyilván reggel, viszont mivel a sok zsinór a levegőben marad, hiszen a szél fújja, ezáltal a dobás távolság rövidül. Erre érdemes odafigyelni, mert a szél az rendkívül módon tudja a dobásunkat, legalábbis a pontosságát torzítani, nem csak oldalirányba, hanem így mélységben is. Nagy távolságú metodhorgászatnál az szokott a probléma lenni, hogy erős bottal pecázunk oda bentre, és a fogható halak pedig általában kicsik, vagy nem általában, hanem van olyan helyzet, amikor kicsik, és nagyon sok szokott lenni a halvesztés, ugyanis ezek a botok azért nyilván nem ahhoz lettek optimalizálva, hogy kis pontyokat húzgáljunk vele onnan bentről, hanem hogy rendes halba kapaszkodjunk bele, hiszen erősek, nem annyira rugalmasabb, mint mondjuk egy goldbot, de érdekes módon ez a racerbot, ezzel az új kialakítással, tehát ahogy most így ebben a formában van, tökéletesen kidolgozza ezeket a kis halakat, még nem volt ma halvesztésem. Jó, azt hozzá kell tenni, hogy azért feltettem a 8-as kampellót, hogy akadjon már nekik rendesen, de mondom, még hal nem ment el róla. Mondta Tibi bácsi, hogy azért vannak ebben nagy halak, meg a versenyen is esett el nagy hal. Lehet, hogy most belecsimpaszkodott itt a racerbot másik végébe egy nagy
Gyönyörűen beleállapot, szépen dolgozik, az nem kérdés. Csak vannak még itt a vízbe akadók. Ezért kell fölfelé húzni. Azért biztos izgalmas volt, amikor versenyen így az ember realizálta, hogy egy komoly hal küzd a végén ebbe az akadó tengerbe ott bent. Amikor ilyen rizikós helyzet van, akkor nagyon hasznos egy jó merítőnyél, amivel könnyen lehet mozgatni a merítőfejet. Ez, ami nálam van, ez az új Kaivo Power Carp Handle. Ez egy rendkívül könnyű és baromi erős anyagból készült merítőnyél, amit nagyon-nagyon könnyen lehet mozgatni. Ez, ami nálam van, ez a rövidebb változat. Ez 3-ról 4 méterre tolható. Viszont Tibinél van az igazi nagyász, ami olyan hozban is használható, ami már tényleg extrém. Mindjárt megnézzük azt is. Ez az. Tibi azt tanácsolta, hogy dobjak be a nádasba. Bedobtam. Ilyen szép nyurga lett a jutalmunk. Ugye az előző merítésnél mondtam, hogy ebből az új merítőnyélből, ebből nekem olyan van, ami 3 méterről tolható 4 méterre, de Tibinél van az igazi nagy ágyú, ami 5 méterről 6 méterre tolható, elképesztően hosszú, tök fura egyébként, de Tibi, te azért elég régóta jársz komoly versenyekre, van szükség ilyen hosszú nyélre? Igen, voltunk többször Palotváson versenyeken, és nagyon nagy testőlakat nem bírtuk kiúzni a partszélében, nagyon félt a partszélétől, és ilyen hosszú szárnyéllel egy másik cégtől használtuk, és nagyon jól működött nagy fejjel, ugyanis alá tudtuk tolni és be tudtuk tenni. A másik előnye, hogyha nagyon lapos a víz, tehát nagyon sekély a víz előttünk, és nem tudjuk halat kivezetni olyan sekély vízbe, ezért ott beljebb tudunk nyúlni és meg tudjuk bent szákolni. Vagy mondjuk amikor hínálmező van előtte? Így van, vagy valami, így van. Érdekessége ennek a szárnyélnek, majd látjátok, kitolom 6 méterbe, hogy milyen egyenes marad a szárnyél, és még egy kézzel is elbírom tartani a szárnyélet. Azért te rakosbottal is horgászol, de még ahhoz képest is könnyű, nem? Igen, tehát meglepően könnyű, és van benne erő, tehát meg lehet tolni a vízbe, és nem fog elhajulni biztos. Hát elhajolni alatt, Tibi, azt érti, hogy nem törik 3 felé, Igen. hogyha jó hal alá Igen. betuszkoljuk, amikor menekülne. Na, hát akkor merítsél vele valamit, Tibi bátyám. Jó, hát még azért kéne kapást keresni. Mutasd meg, hogy mi a kaja, meg mi kerül a csalítőskérem, ez nagyon fontos dolog, erről még nem esett szó, még azért versenyeken van némi jelentőség ennek is. Itt a Tiszakeicskei versenyem érdekes, sok csalit teszteltünk, de legjobban a vajsavas csali működött, ami Vajsa Vanília névre hallgat, és szinte a verseny 95%-át ebből az egy csalival horgáztam végig. Használtam egy párszor a romát, amikor úgy éreztem, hogy közelben van a hal, de valamiért nem akarja megenni. Többször láttam, hogy meghúzta a spicet, elúszott mellette, akkor használtuk a vajsa fokhagymát és a sima csili fokhagymát, és még volt ez az ananászos vajsa, ez ami jól működött, ez a 3-at használtuk folyamatosan. Tehát mindegyik vajsavas volt. Igen, mindegyik vajsavas volt. Valami jól mozdult a vajsavas csali, és a törpealcsa és a kárász nem annyira ette a vajsavas dolgokat itt. És mi került a kosárba? A kosárba a mi saját akvapeletünk került, 60-40%-ba, tehát 60% volt az uni, 40% a klasszik. Én úgy gondolom, ez a nagyszemű dolog, ez itt ezen a vízen nem jól működik, ugyanis nagyon gyorsan jól lakik tőle a hal, ő a nagy szemeket fölkapkodja és elmegy onnan. A sok apró szem szétszorodik, és ott tartod kicsit a halat, és keresi ott az ennivalót. Oké, akkor vessük be a halak közé. Vessük. A verseny során ezek a nagy testű halak ott benne a nádcsomóknál akadtak meg, és a nádcsomók vonalából visszafelé pár méterre van egy törésvonal, ahol egy púp van a víz alatt. Ezt úgy tudtuk kiküszöbölni a versenyen, hogy felálltunk a ládára, és a ládáról húztuk a halat befelé, minél magasabban talolt bottal, hogy át tudjuk ezen a púpon húzni a halat. És ha ez sikerült, akkor meg tudtuk szákolni. Ez a púp olyan 80-85 méter körül volt átlagban mindenhol. Még annyit nem mondtunk az előbb el, hogy a
ezek a nagy távolsági dobásokhoz 20-as főzsinót használtunk átlagban mindenki. Ezen a nyáron sorra dőlnek meg a meleg rekordok, elképesztő erővel süt most is a nap. Abból lehet egyébként látni, hogy mennyire extrém meleg van, hogyha végignézi az ember a parton arra, meg arra, akkor horgász rajtunk kívül nem látni. Úgy, hogy ez szerintem az egyik legfrekventáltabb, legközkedveltebb víz. Reggel teli volt, alig találtunk helyet, mindenki hazament már. Na de arra akarok ezzel kiukadni, hogy mennyire fontos a megfelelő védelem ebben az időszakban. A nap elleni védekezés ilyenkor a legfontosabb, ezért van mind a kettőnkön olyan ruházat, amely védi a teljes felsőtestünket. Ez új egyébként a Haldorado kínálatában mind a két modell, ez Hukit névre hallgat, ez pedig Angry Carp névre, mivel a hátán itt a kis mérges potyó. De ettől sokkal fontosabb az, hogy mind a kettő olyan anyagból készült, ami megvéd minket a nap káros sugarai ellen, valamint kapucnival és nem tudom, a mikroporttól kiszedni, nyaksállal van ellátva mind a kettő, hogy eltakarja az arcunkat. Ezen kívül, Tibi, fordulj meg kérlek szépen, van rajta itt egy zsebecske, amiben ilyen cipzárral lehet zárni és nyitni. A ruhát tulajdonképpen bele lehet hajtogatni, és nagyon kis helyre elfér, könnyen szállítható, akár úti csomagban is. Ugye ez akkor fontos igazán, ez a fajta ruházat, amikor, mint mi most is ugye, vagy hát nyilván dolgozunk, vagy pedig horgászversenyen van az ember. Tibiéknek múlt héten volt itt a Masters országos bajnoksága, ugye nem volt ennyire meleg, de a nap akkor is sütött, és akkor is szükség volt a védelemre. És mivel ugye a verseny az általában pont 10-től 3-ig tart abban az időszakban, amikor a legmelegebb van, és a versenyzők nem tudnak árnyékba menni, vagyis hát tudnak árnyékba menni, de akkor nem fognak halat, úgyhogy az megint egy ilyen öngól. Ezért mindenképpen olyan ruházatról kell gondoskodniuk, ami megvédi őket a nap ellen. Tibi, te leégtél múlt héten? Nem, de a kezemben megmutatom, akkor látszik, hogy egy másik fajta póló, de lehet látni a színében, hogy aha, itt jól látható a különbség, pedig te is kreol bőrű igen, vagy. Igen, elég barna sötétebb bőrű vagyok, és vagy. mégis megpirulok. Igen. Ez egyébként olyan ujjal van ellátva, ez a póló, egy ilyen feszítő van rajta, hogy hüvelykünket beakasztjuk, és akkor lehúzza tulajdonképpen ide egész a kézfejig a ruhának az ujját. Úgyhogy mindenképpen figyeljetek erre oda, és hogyha még a nyáron olyan horgászatra mentek, ahol nincs árnyék, vagy nem tudtok árnyékba menni, akkor mindenképpen gondoskodjatok megfelelő ruházatról, és igyatok sok vizet. Hát minden tiszteletem az 55 plusztosoké, akik végig horgázták itt a versenyt, mert emberpróbáló feladat. Hát egész nap dobálni ezt a nagy távolságot, precízen, pontosan, azért nem semmi. És látszólag nagyon egyszerű itt a halfogás, mert ha beküzdi oda az ember, szépen leteszi a kosarat, szerintem fontos, hogy szépen legyen letéve egyébként, mert se fél víz. És ott egyszer csak elviszi a ponty. Tehát látszólag ez egyszerű feladat, de azt gondolom, hogy amikor már 3 órája az ember dobálja a 100 méter stabilan, vagy 105-öt, vagy 110-et, pontosan, akkor már lehet, hogy nem olyan egyszerű ez. Most azért megizzadunk itt rendesen. De állati jó peca, az tény. Ami tetszik, és versenyen szerintem azért nagy könnyebbség, hogy egész jó fogható méretű halak vannak, tehát nem kell velük birkózni a bölcsőbe, hanem lehet itt is horogszabadítani, már ha megnyugodni ez a halacska. Több kis ponty, na menjél vissza.
Tibi, nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél erre a jó kis horgászatra, és gratulálok még egyszer ez a gyönyörű szép eredményhez. Köszönöm. Bízom benne, hogy jövőre is hasonlóképpen szerepelsz ezen a viadalon, Szeretném. és sok sikert, sok szerencsét a hátralévő versenyekhez ebben az évben. Azért van még nem egy pár hétvég, amit ki lehet használni. Hát lesz egy pár, igen. A kedves nézőknek pedig köszönöm szépen újfent a megtisztelő figyelmet. A Tibitől nagyon sok hasznos és érdekes információt tudhattunk meg, akár itt a Tiszakécskei 3-as holtág meghorgászásáról, akár a versenyszerű horgászatról. Tartsatok velem a következő hónapban is, ha tetszett a film, mindenképpen nyomjatok egy lájkot, és ha még nem tettétek, akkor iratkozzatok fel a Haldorado Fishing TV YouTube csatornára. Szeptemberben újra itt. Sziasztok!